Sziasztok! Köszöntünk mindenkit a Disorder Podcast 5. decemberi epizódjában. Én Lukrécia vagyok, ő pedig Motyó, és ma van egy különleges vendégünk, aki nem más, mint Jerebek Csaba, az Epo System és a Maszk zenekarokból. Szia Csaba! Szervusztok! Szervusz! Szervusztok! Na hát nagyon örülünk, Csaba, hogy elvállaltad ezt a meghívást. Azért ennek van egy oka is, ugye, és az oka az, hogy december 2-án egy elég komoly koncertre készült Csaba, és ennek apropóján is majd fogunk tőle neki kérdéseket föltenni, és picit belemerülni a zenei, munkásságába. Vagy ezt nem szabad mondani? A munkásságot nem szabad mondani? Jó. Igen. Figyelj, azért van mégiscsak valami a hátad mögött, sokan szeretjük a zenéteket, úgyhogy nem kell azért túl szerénykedni a dolgot. Úgyhogy szerintem csapjunk is egyből a közepébe. A legelső zenénk ma a górcső alatt nem is egy szám, hanem egy egész album. Az ukrán Nightchild zenekar 20 Years in the Night című friss megjelenésű lemeze. Itt egy klasszikus goth rockról van szó, nagyon erős Sisters of Mercy-s beütéssel, nagyon hasonlóan hangolt gitárral, dobgéppel, még az énekre is mondanám, de hát ugye már megszokhattuk, hogy én minden második férfi énekesre azt mondom, hogy Andrew Eldridge-et próbálja majmolni. Itt az jól sikerült, nekem nagyon érdekes volt, hogy ez a fajta klasszikus goth rock még mindig kellendő annyira, hogy még a héten is jelenik meg ilyen jellegű új album. Nekem nagyon tetszett ahhoz képest, hogy az abszolút 80-as évek közepei hangzást hozta. Mégis úgy izgalmasnak találtam, meg frissnek. Érdekesség, hogy egyaránt vannak angol és ukrán nyelven íródott és címet kapott számaik, amit én tök jó dolognak tartok. Amellett, hogy nagyon szeretem az angol nyelvű szövegeket, mert értem, amellett tök fontosnak tartom, hogy a nem angol ajkú zenekarok az anyanyelvükön is írjanak számokat, én tényleg nagyon tudom ezt értékelni. Maga az album 13 számos, ami egy kicsit hosszú, de igazából szerintem nem volt túl hosszú, tehát úgy értékelhető volt úgy egészében. A hangzás nagyon tetszett, én ezt a fajta hangzást nagyon szeretem. A nagyon erős Sisters-es Mission-ös áthallások miatt egy kicsit lejjebb kell pontoznom, így azt mondom, hogy összességében egy valahol 7,5 és 8 között pontoznám az albumot teljes egészében. Vannak olyan számok, amik kiemelkedőbbek voltak, de most úgy döntöttünk, hogy itt az egész albumot egyben fogjuk vizsgálni. Kinek adhatom a szót? Köszönöm szépen. Én mint a csapat goth rock szakértője, bár most azért óvatosan mondom. Jó, lényeg az, hogy teljesen véletlenül akadtam el a zenekarra. Amúgy különben ezek nem újak, ez egy 20 éve létező ez a zenekar, majdnem 20 év. És ráadásul ez mondjuk ugye a munkásságának egy ilyen újra keverése. Tehát vannak benne ezen az albumon régi számok, meg újabbak, gondolom ezért is van az, hogy van, ami ukrán, van, ami meg angolul van. És hát teljesen igazad van, hozza a kötelező, teljesen jó Sisters of Mercy-s hangzású goth rock. Igazából én is simán megadom neki nem is tudom, 7,5 pontot, mert hogy az alapjában azért a 8-tól fölfelé már inkább azokat kéne pontozni, akik valami eredetit is létrehoznak, nem csak az, hogy hozzák a kötelező jót. Úgyhogy ilyen szempontból ebben a kategóriával ez egy nagyon jó kis cucc. Sajnos utána néztem a zenekarnak, hogy meg lehetne őket hívni Magyarországra koncertezni, de sajnos most egyelőre csak egy emberből áll a zenekar, és hát ukránok, úgyhogy fene se tudja, hogy mi van. Úgyhogy hát sajnálom, de minden esetre jó kis zene, úgyhogy hallgassátok ti is. Nem tudom, Csaba, neked mi a véleményed, hallod? Nézd, nekem egy nagyon erős retro hangulata van a zenének. Ha már pontozásról van szó, én egy 7-es tudok erre mondani, bár nem szeretem a pontozásos dolgokat, de hát ez a műsor arról szól, hogy pontoztok. Nem kell pontozni, de hogy... Igen, tehát hogy nekem nagyon kellemes, ahogy hallgatom. Nyilván az, hogy nincsenek benne olyan modernebb
hangulatok, ami nekem hiányozni szokott. Igen. Én nem szeretem a tradicionális hangzásokat, de kívánom az újdonságokat is. Igen. Úgyhogy tovább is adnám ezt a mikrofont. És ha már megkerülhetetlen gótikus rock, gótik rock és annak a megkerülhetetlen szakértői, vissza is fogom adni a szót, mert szeretném, hogyha egy kicsit mesélnél nekünk arról, hogy a közelgő nagy koncertre hogyan készültek az FO Systemmel. Hát az egy egyszerű helyzet, az FO Systemmel nagyon nem kell készülnünk, mert ez mind a fejünkben, mind a kezünkben ez a műsor eléggé benne van, és az a néhány próba, amit most megejtünk, az talán eddig 2 volt, és talán lesz még egy, ez nem mondható soknak, de hogy ez az első próbán is már ez így nagyon-nagyon precíznek éreztük, úgyhogy ezzel nem kell sokat dolgoznunk, egy kicsit felfrissítjük magunkban ezeket a számokat, ezeket nyáron játszottak utoljára, hiszen a múlt hónapban a Matyi koncertjén nem ezek a számok voltak hallhatóak, így el lett nagyjából felhezve a műsor, és most egy másik, úgy mondtam, hogy a másik fele a műsornak egy másik repertoár került terítékre. A többi zenekarral ugye nyilván többet kell próbálni, leginkább a Maszkkal, hiszen az majd 30 éve nem játszottunk együtt, és ott meg kellett fejteni gyakorlatilag, hogy is játszottuk azokat a számokat, milyen húrokat pengettünk össze, hol fogtuk azokat, hogy az pont úgy szóljon. És azt mire megfejtettük, volt egy kis idő. A BTK-ban meg ugye egy kicsit aktívabbak voltunk, de ott azért van munka, hiszen ugye más énekes van, a Szendrei Zsolti, a Szasza, úgyhogy ugye emiatt azért ott is tehát ott azért lett egy kis változtatgatás a zenébe, tehát ott is volt munka. A többiről meg kicsit később beszélek, ami még izgalom és újdonság. De nagyon szépen köszönjük, igen, persze, majd mi fogunk kérdezgetni dolgokat, mert nekem is most hirtelen, miközben mesélted ezeket, eszembe jutott egy csomó, csak hát ne fárasszuk a hallgatókat, vagy nézőket túl sok beszéddel, úgyhogy talán érdemes is lenne a következő zenekarra tovább lépni. És akkor a következő szám egy német zenekar lesz, úgyhogy ezt én vezetem föl, mint a csapat német szakértője. Szóval a zenekar neve az, hogy JBS, és a számcíme meg az, hogy hát Montag bis Freitag, de csak a rövidítés van odaírva, tehát Elmo kötőjel FR. Mint hogyha magyarul azt írnád, hogy H kötőjel P. Úgyhogy ez azt jelenti, hogy hétfőtől péntekig, és amit hallunk, az egy hát én azt mondanám, hogy igazán visszarepít minket a 80-as évek első felébe az akkori Neue Deutsche Welle-nek nevezett német új hullámos irányzatba, ami igazából hát nyilván az angol száz új hullámos világra reflektált, csak belevitték ezt a németes dolgot, ami sok tekintetben úgy lehet megfogalmazni, hogy hát több elektronikát használtak, és valahogy egy kicsit elborultabban, meg ugye ezt a német nyelv, meg eleve a német népléleknek ezt a kicsit ilyen nem is tudom, ilyen katonásabb oldalát, de úgy, hogy azt is hülyére véve, szóval érdekes. Ez a szám azért is különösen jó, mert amellett, hogy mondom, ebbe a régi világba repít vissza. Van benne egy ilyen kis finom, érdekes csavar, ami nekem nagyon tetszik, még pedig van benne gitár, tehát hiába több dominál benne az elektronika, van benne gitár, és ez a gitár nagyon jó ilyen rockabilly-s, szóval mint hogy ilyen Buddy Holly, vagy nem is tudom, vagy Jane Vincent, vagy ilyesmi, szóval valami 50-es évekbeli rockabilly zenekar. Na, szóval mint hogyha a gitáros onnan jött volna, és nagyon hát nem azt mondom, hogy szervesen beleillik a zenébe, de azért jól ül benne, szóval vicces. Úgyhogy most én még nem adok még egyre pontot, odaadom esetleg Lucának, hogy ő is beszél egy kicsit, aztán utána pontozok. Köszönöm. Mint minden adásban most is meg kell köszönnünk a kollektívának a rengeteg új számot, amivel naponta elárasztanak minket, ugyanis ez a szám szintén a kollektíva jó voltából került elém. Ami miatt érdekesség volt számomra, hogy rettentő fiatal az előadója és alkotója, és mindössze 17 éves zenészről van szó.
Ez nyilván érezhető, mert nem egy túl kiforrott anyagról beszélhetünk, de működik. Abszolút érezni a Neue Deutsche Welle-s vonulatot, amit ugye Motyó is említett, nekem ez nagyon tetszett, a szinti hangzás az azonnal belopta magát a szívembe, megpróbálom majd ezt rekreálni otthon, most már van mivel. És nekem teljesen váratlanul érintett a refrén alatt a gitár. Tehát, hogy a Pool egy ilyen igazi Buddy Holly-s 50-es évekbeli gyomornál pengetős, rockabilly-s gitártéma volt, ami először nem értettem. Tehát az ének az a tipikus német, ilyen kicsit kiabálós, Neue Deutsche Welle-s, jól megmondós ének, ami még mindig jól működött a szintivel, meg a dobbal, és akkor jött a gitár, amit elsőre nem tudtam hova tenni, de utána már így nagyon tetszett. Tehát, hogy nekem tényleg nagyon bejött ez a szám. Azért gondoltam mindenképpen elővenni, mert egyedi ahhoz képest, amik szembe szoktak jönni, és főleg azért, mert nagyon kíváncsi vagyok, hogy mit várhatunk az előadótól a jövőben. Tehát, hogy milyen lesz, amikor ez a hangzásvilág, vagy akár a zeneízlése, vagy akár így az útja így alkotóként kezd egy kicsit jobban kiforni, milyen stílusokban fog így megállapodni. Én nagyon kíváncsian várom, és követni is fogom a munkásságát. Nekem ez a szám, az a baj, hogy 6-os és 9-es között bárhol lehet. Úgyhogy lehet, hogy most én sem adnék rá pontot. Találkozunk még a jövőben, én erre azt tudom mondani. Na, most már Motyó ad pontot. Szóval én megadom rá a 8 pontot, mégpedig, ahogy mondtam, a 8-nál kezdődik nálam az eredetiség, és mindenképpen egy jó, erős, közepes szám eredeti megoldásokkal ez 8 pontot megéri, úgyhogy igen. És így kívánom a zenekarnak, hogy hát csak így tovább. Nem tudom, akarsz Csaba valamit? Ne, Csaba a rockabillyről nem akar beszélni. De mindegy, van még elég zenekar a tarsolyba, úgyhogy jobb is, hogyha kicsit szedjük magunkat. Meg amúgy is Csaba még egy csomó minden kérdésre kell majd, hogy válaszoljon nekünk. Úgyhogy akkor szerintem nézzük itt meg, akkor mi a következő számunk. Mi lesz a következő szám? Ezt persze nem tudom fejből. Generation 1989. Generation, hát 1989, igen, az nyilván spanyolul kéne valahogy mondani, de hát fogalmam sincsen. És a szám címe az, hogy Destino Cruel. Meg gondolom, akkor ezek szerint valami spanyol és angol, vagy spanglish, vagy mondjuk, spanglish nyelven lehet a szöveg. Nem értem igazából. Na, maga a szám, de igen, ja, ez az én kedvenc részem, mert most lepontozhatok zenekart. És akkor hát erre én csak 5 pontot adtam, vagy 6-ot talán, nem tudom, 5 vagy 6. Egyszerűen az a bajom ebben a számmal, hogy elkezdődik, és már azt gondoltam, hogy hát, hogyha idén nem hallottam 1000 ilyen zenekar, vagy ilyen számot, akkor egyet sem. És alapvetően jó az a hangzás, tehát szeretjük mind a basszust, meg a gitárt, ami nyakon van öntve egy adag kórussal, ebben igazából nincs is baj. Csak az a baj, hogy a basszus, az csak egy ilyen egyszerű analóg szint, így elkezd így tutyú, ez jön, és akkor mondom, jó, ez ilyen preset egy a szintetizátoron, elindítod, és szóval semmi izgalmas nincsen, a gitár az oké, az egészen jó, de alapvetően a problémával a számmal, hogy egyrészt nagyon sablonos, annak ellenére, hogy a kedvenc stílusomban íródott, akkor is sablonos, a másik pedig az, hogy hát olyan különösebben jó megjegyezhető dallama nincsen, és azért egy számnak azért kell, tehát éppen így vártuk, hogy mikor jön a refrén, és jött a refrén, és mondtunk, hogy jó, hát igaz, van a refrén, de azért ez nem azt mondanám, hogy ez most így a Mennyországba fölemelt. Úgyhogy nekem ez na jó, adok rá, hát nem adok rá 5 pontot, úgyhogy hát mindegy, de aztán ettől függetlenül biztos van, akinek tetszik, úgyhogy hallgassa az. Mindamellett kellemes se lehet hallgatni ezt a zenét, valóban nincsenek benne nagy trúvályok, de az ember csak úgy tesz otthon, akkor ez egy teljesen kellemes zene, hogy ott szóljon. Hát arra jó, mint a liftbe háttérzene. Nekem is érdekes volt, mert és akkor majd rá fogok kanyarodni arra a témára, amit minden epizódban megemlítek ennek kapcsán, hogy nekem is nagyon érdekes volt, hogy nyilván kíváncsi voltam rá, mint mexikói zenekar, mert hát tudjuk, hogy ami Amerikából jön, és főleg, ahogy haladunk délre, az megkerülhetetlen jelenleg a nagy post-punk revival kapcsán. Még akkor is, hogyha Mexikó nem Latin-Amerika része, hanem Észak-Amerikája, sokan nem tudják. Igen.
De hogy... Mindegy. Ez egy bújtatott kollektíva reklám volt. Ez egy bújtatott kollektíva reklám volt, majd elmondom miért. Szóval meghallottam a számot, és az első 3 ütem után tudtam, hogy mi fog történni végig. Tehát belehallgattam, nagy szerelmese vagyok az analóg szintiknek, de hogy ennyit tudtak belőle kihozni, tehát itt tényleg ez ennyi olyan kis tütyögős basszus van végig, ami tök jó, nagyon szeretem, de tényleg csak idén legalább 1000 ilyen szám volt, amire már takarítottam. És, és a legrosszabb az volt, hogy alig indult el, már tudtam, hogy milyen lesz az ének. Pontosan tudtam, hogy fog énekelni, milyen hangszínvezetéssel, milyen torzítással, és nem csalódtam. Tehát, hogy, hogy nyilván mert kicsit csalódás, de hogy pontosan úgy lett, amit én így az első hang után tudtam, hogy lesz. Az egyetlen, ami meglepett, az a refrén volt, bár ugyan nem volt az sem egy rocket science, de meglepően kioros volt a refrénnek az énekvezetése, és ezt így egyáltalán nem láttam jönni, hogy a legborzasztóbb tükörfordított kifejezéssel éljek. Nagyon meglepett, de még mindig nem sikerült így a számot így megjegyezhetővé emelni számomra, úgyhogy én erre egy 6-ost fogok adni, mert amúgy jó volt, de volt. És ennek kapcsán amúgy akartam kérdezni, Csaba, hogy mondjuk, hogy jaj, mekkora latin-amerikai post-punk revival, azért nem kerülhetjük meg, hogy Magyarországon is marha nagy post-punk és dark wave revival van így az elmúlt, hát mondhatjuk szerintem így az elmúlt 2-3 évben. Azért gomba módra jönnek fel az új magyar zenekarok a sötétzenei stílusokban, nagyon sok rendezvény van, nagyon sok koncert van, majd azokról mindjárt beszélünk egy kicsit bővebben, mert van mire spórolni a beigli pénzzel, decemberben is, és ezt akartam tőled kérdezni, hogy te, aki ennyire régóta színpadon vagy, és ennyire sok mindent láttál már fölemelkedni és lesüllyedni, mi a véleményed erről, ami most így a magyar sötétzenei életben történik az elmúlt néhány évben, tényleg a Covid óta, hogy ennyire besűrűsödött akár a magyar post-punk dark wave széna. Te erről mit gondolsz? Természetesen. Én mindig vártam azt, hogy ez a stílus újra egy kicsit előtérbe kerüljön, mert sok-sok éven keresztül ez eléggé visszaszorult, és én ennek örülök, hogy az embereknek is van igénye rá, mert nyilván, hogyha csak a zenészek lenne igénye rá, akkor egymást néznék az emberek, és így, hogy van közönség is, ez számomra kimondottan jó hír. Én ennyit tudnék ez most így hirtelenjében hozzáfűzni, hiszen számomra ez egy örömteljes dolog. Hát mindenképpen én is nagyon régóta vártam különben ezt, hogy így ezért én is, hát most, ha jól nézem, tényleg már mozgok már, hát mindegy, szóval jó sok éve, tehát több mint 2 éve, igen, aktív hallgatóként, főleg mozogtam ebben a szintélben, és tényleg hát 2000-es évek úgy azért eléggé úgy kevés lett ezen a szinten az aktív új megjelenés. Persze biztos volt, csak tényleg nem olyan sok, hogy most erre így nagyon emlékezzek. Tehát mondjuk az egy másik dolog, hogy ugye ennek az egésznek a stílusnak a marketing ereje is elég gyenge volt, most sem túl erős szerintem, hiszen simán vannak olyan zenekarok, például a 90-es években, akikről én nem tudtam, hogy léteztek, és most meghallgattam, és azt mondom, hogy a francba, már elnézést, kisípoljuk, tehát hogy nem ismertem ezt a zenekart 96-ból. Úgyhogy hát sajnám jó, persze, tehát csomó minden volt az ember életében, de hát azért mégiscsak. Úgyhogy hát igen, a mexikóiakat most már ki is veséztük. Ja, Luca megint mond valamit. Nem, de hogyha már így beszélgetünk a témáról, és mondtad, hogy mert hogy a 90-es években, meg így a 2000-es évek elején mennyire nem volt még így a megfelelő marketing, meg így a platform ezeknek a zenéknek. Múltkor pont egy buliban beszélgettük a pult mögött állva, hogy milyen érdekes, hogy egy
teljes generáció hiányzik így a magyar sötétzenei szintéről is, tehát hogy látszik, hogy van egy körülbelül egy ilyen 10 évet fölölelő korosztály, akik nincsenek itt. És akkor valószínűleg ez ezzel esik egybe, hogy pont akik igen, tehát így ez a 32-3-tól 42-3-ig, hogy az a 10-es, az így teljesen hiányzik a szintéről, és ez nagyon érdekes, mert ugye így mi a fiatalabb generáció, ugye nyilván nagyon sokan vagyunk, és hál' Istennek egyre több aktív zenész van közülünk, ami mindig jó hír, meg ugye a 45 és fölötte. És akkor tényleg valószínűleg a kettő között nagyon nagy összefüggés van, pont amikor a mostani késő 30-asok, kora 40-esek, tehát így a 2000-es évek eleje, 90-es évek vége, hogy akkor nem volt olyan keletje ennek a zenei, tehát ezeknek a zenei műfajoknak, és ez valahol szomorú, viszont ehhez képest annál jobban örülhetünk, hogy most ilyen újraéledés van. A következő szám lesz az a szám, amit pedig most én fogok lepontozni, és ez pedig a Scammernek az Out of Favor című új szám, ami klippel együtt jelent meg néhány nappal ezelőtt. Valószínűleg, hogyha láttátok a klipet, vagy hogyha ismeritek a számot, és láttátok már egy-két epizódot, akkor pontosan tudjátok, hogy miért fogom lepontozni. Nekem nagyon tetszett az előző anyaguk, ami hát már egy jó ideje jelent meg, nekem nagyon tetszett ez az együttes, és amellett, hogy most arra, hogy ezt mindig elmondom, mert borzasztóan telített vagyok, a jó csaj szintis csávó felállásból csinált, szexinek látszani akaró Dark Wave-ből, mert most jó a fejét fogja, mert ezt tényleg mindig elmondom, de tényleg borzasztó unalmas már ez a stílus. Ráadásul most ők az új klippel, meg ezzel a számmal behoztak egy olyan dolgot, ami ezelőtt néhány hónappal így a Patriarchy is ezzel törte össze a szívemet, hogy tehát amikor valami nagyon szeretne erotikus lenni, akkor átmegy egy ilyen izzadságszagú vulgaritásba, ami nem szexi. És tehát én nem tartom magam egy prűd embernek, de ez már megint nem igazán talált el engem. Egyébként, hogyha a klip nélkül nézem, annyira nem lett volna rossz ez a szám, csak iszonyat primitív, de klubba leadnám. Tehát ilyen 1 óra után leadnám, 1 és 2 között simán leadnám, aztán meg persze majd vállalnám a felelősséget a következményekért, ahogy azt szoktam. De hogy egy nagyon egyszerű, nagyon buta, dübögős, ilyen igazi klubba való dobtémára van egy szintén nagyon egyszerű szinti téma, és a tipikus széttorzított, lihegős, nyögdösős, félig éneklős, félig suttogós nőjének. Nem tudom, hogy mennyiet hallottam idén, ha annyi ezre sem lenne, akkor valószínűleg nem hallanátok rólam többet, mert elköltöznék messzire. De lehetett volna ez jó. Valószínűleg az én befogadó képességemmel van itt a nagyobb probléma, de mert semmilyen szinten nem tudom az ilyen zenéket befogadni, és szerintem akik ilyen zenéket hallgatnak és ilyen jellegű koncertekre járnak, azok így évvége felé kezdenek már hasonlóan telítődve lenni, mint én. Nekem ez a szám egy 5-ös volt, mert nem volt sem eredeti, sem olyan, ami tetszett volna, ráadásul mondom ezt, hogy ennyire erotikus akart lenni, és ennyire közönséges lett egy klippel együtt, ez nekem még egy ilyen plusz ellenérzést tett a dologba, úgyhogy tényleg 5-nél többet nem tudok adni, de ettől függetlenül kíváncsi vagyok majd így a párosnak a többi anyagára, mert mint mondtam, az előző dolgaik tetszettek. Úgyhogy looking forward, de ez most nekem nagyon nem nyert, úgyhogy tovább is adnám következőnek. Nagyon rövid megjegyzés, nekem ez egy hajnali zene, egy ilyen kollektív helyen, ahol nagyon sok ember van, és már a tetőfokára hágott a hangulat, ilyesmi zenéket ilyen helyeken hallgattam régebben, meg gondolom most is ilyen helyen hallgatnék. Nekem egyébként a képi anyaggal kapcsolatban nincs kivetni valóm. Igen, ez a sajnos hogy mondjam, tehát túlsúlyban van most a férfi, ugye a tesztoszteron itt most a blog, na, minden itt az asztalnál, de igen, valahogy majd kinyögöm. Ez a lényeg az, hogy én sem adtam rá különben túl sok pontot, mert elárulom, hogy tehát ezekhez mi fölkészülünk, és szoktam írni ezekhez a dolgokhoz ilyen 3 soros összefoglalót, és erre azt mondtam, hogy a hangzás egészen bejön, mert egy jó cuccon elég jól jönnek ezek a basszusok, átadja ezt a hideg technós hangulatot, viszont a dallam az nagyon primitív, tehát ez tényleg azt mondtam, hogy ez a Too Unlimited színvonal körülbelül, azt nem tudom, hogy kinek mond valamit, Csaba talán tudod, Luca akkor még nem élt. Hát jó, de az elég. De hallottad.
Igen, szóval Two Unlimited színvonal, és mit is szoktam el, csak dallam, hangzás, ja, és az ének. Hát az ének ugye ez a suttogós női hang, oké, alapvetően végül is nincs vele semmi bajom, általában az a bajom ezekkel, hogy ezt nem tudják élőben visszaadni, mert élőben ugyanis nem lehet suttogni a mikrofonban, mert akkor begerjed, mert akkor úgy föl kell hangosítani, hogy begerjed. Úgyhogy általában ezek a zenékkel, ezek a problémák vannak, de hát ez a zene, ez a zenész vélemény. Én erre azt hiszem, hogy jól emlékszem, 6 és felet adtam, mert mondom, a hangzás azért eléggé bejött, a többi egy kicsit lehúzta. És a képi anyag, hát igen, én különben nem vettem észre, hogy cici van benne, de az elején, csak a vége felé, amikor egész közelről meg is adott, 3 perc 20-ig kellett tekerni, de nem tudom pontosan, de a lényeg az, hogy hát, na. Van az a Deform nevű zenekar, gondolom talán ismeritek. Ugye ők azok, akik hogy is mondjam, legalábbis számomra megismertették ezt a techno, ez a sexy techno, vagy sex techno, milyen rossz stílus már az, hogy sex techno. De stílust, és de ott ugye az egy sokkal nem ilyen vulgár, és nem azt mondom, hogy szép romantikus szerelemről énekelnek a Deformban, de az biztosan nem úgy adják elő, hogy ilyen nagyon vulgárisan. Hát nyilván... Igen. És ugye itt az érzésem, és hát legyen ez máshogy, hogy egyszerűen ebben akarják eladni a zenét. Tehát van egy egész jó, de nem kiugró zene, és akkor bele akarják tenni ezt a sex sells, tehát vagy sex eladja magát fogást, és akkor így próbálják népszerűsíteni a dolgot, ami nyilván működik, mert hiszen tudjuk, hogy ez működik. De mindegy. Akkor talán most nem is vágunk, mert akkor megint elkezdjük Csabát, miután kiköhögte magát. Igen. Igen. Csaba rendkívül jó egészségnek örvend. Hát ez a hét, ez erről szól, nálunk is mindenki le van rohadva, egyedül én vagyok egészséges, és se tudom, hogy csinálom. Jó. Hát figyelj, 3 hete köhög nálunk otthon mindenki, és még bírom. De jó van, oké. Lekopogó pap. Na, vissza akkor a december 2-ai fellépésre, tehát ez a hajón lesz, ugye? A38, ha jól emlékszem. Igen. Miért pont a hajót választottátok? Ott volt hely, vagy szeretitek? Igazából ez csak így kérdez. Érdekel. Azt is lehet mondani, hogy ezt szeretjük a legjobban. Én kedvelem a hajót. Jó a technika, jók a fények, és szakértő a személyzet. Úgyhogy amúgy is felmerült többször a hajónál, hogy szeretnének FO Systemet a hajóra, és egyelőre most így valósult meg másodszor, hogy lesz FO System, mert 10 évvel ezelőtt a Matyi születésnapján volt szintén egy ennél rövidebb FO blokk, mint ami most lesz, de az hajó jó ötletnek tűnt. Ezt én szeretem a hajót. Amúgy, tehát már léptél akkor ezek szerint fel ott, ugye? Igen. Aha. Amúgy különben én is szeretem a hajót, általában nagyon jól szól, meg jó is az egész hangulata. Kicsit alacsony a belmagasság, ez egy dolog szokott zavarni, mármint ez igazából csak úgy zavar, hogy azt szoktam észrevenni, hogy a zenekarok így nem tudják a vetítőt úgy rendesen használni. De ez a legkisebb probléma, amúgy meg jó helyen van. Viszont akik az első 1-2-3-4 sorban állnak, azok teljesen közel tudnak lenni a zenekarhoz, gyakorlatilag 10-20 cm-re, és ennek van egy varázsa más koncerthelyekhez képest, ilyen méretű koncerthelyekhez képest. Igen, ez igaz. Igen. És milyen sorrendben lesznek a zenekarok? Mert ugye tudjuk, hogy nem csak FO System lesz, bár mindig erről beszélünk a legtöbbet, mert hogy nyilván... Hát, jó, de igen, azt ismerjük a legjobban. Én mind a 3-at nagyon várom.
De megmondom őszintén, hogy én se Mask, se BTK koncerten még nem voltam. FO System koncerteken már voltam egy párszor, de a többi nem, úgyhogy engem nagyon igazából majd azt mondom, hogy a BTK meg a Mask érdekel most a legjobban. Igen. Úgyhogy mesélj, akkor milyen sorrendben lesz, és mesélj róluk. Szóval, igen. A BTK fog kezdeni, amúgy 8 órakor pont van, tehát hogy aki ezt látni akarja, annak érdemes a 7 órai nyitás körül megérkezni, hogy remélhetőleg, hogy beférjen a koncertterembe. De minden esetre a BTK-val kezd, ez nem lesz egy túl hosszú műsor, gyakorlatilag minimális 1-2 perces átszerelésekkel egymásba érnek a műsorok, úgyhogy gyakorlatilag rögtön következik a Mask, egy ilyen félórás műsorral, és mielőtt következne az FO System, a tervek szerint, ha addigra nem rekedek be teljesen, akkor lesz egy néhány szám, ami egy teljesen új keletű dolog, nincs is igazán neve. Elneveztük munkacímnek a koncert kapcsán Jerabek projektnek, de valójában ez csak azért van így, mert nem tudtunk még nevet találni neki. Ezt a Tomival, Földi Tomival és a Geretei Gyurival kezdtünk dolgozni, és elkezdtünk körbe... Gyuri a dobos, igen. A Földi Tomi meg a gitáros. És így elkezdtünk 1-2 ötletet így, főleg a Tomival körbeírni, és utána Gyuri rádobol dolgokat, és ebből kialakult 3 szám, és hogyha valami szöveg is került rá, még nem teljesen végleges. Igazából ez egy kísérleti projekt, inkább egy ilyen kis vázlat bemutatás, hogy merefre lehetne tovább haladni, az embernek lenne kedve meg ideje. Tehát minden esetre ez egy izgalom lehet benne, ez nem volt meghirdetve, ez egy ilyen plusz szórakozás és szórakoztatás. És ezután közvetlenül ebből indul az FO projekt, ami gyakorlatilag egy 40-45 perc közötti műsoridő lesz. Na hát akkor ez egy komoly ünnep lesz. Igen, ezt jut eszembe, akkor ez a Jerabek projekt, ebben te fogsz énekelni, jól értem? Most éppen a próbákon így dolgozunk vele. Hát lehet, hogy addigra nem lesz hangom, és akkor egy ének nélkül változatok lesznek, valamivel rövidebben. Ez instrumentál, igen, még ez is lehet, de ennek egy része ott fog születni a színpadon. Ezek nem végleges számok, ezeket 70-80%-ba felépítettük, és némi szabad kezet adtunk egymásnak, hogy az előadás közben változhasson, és ez egyébként részben a szövegekre is igaz. Aha. Na, ez nagyon izgalmas. Akkor most már csak az állóképességemet kell edzeni, mert ahogy nézem, akkor 45 perc, meg 40, meg 30, meg 20, meg minden. Majdnem 2 órás, 1 és 1 órás műsor körül van ez. Aha. De igen, a tiszta műsor. Na, úgyhogy az simán akkor egy kb. Ilyen több mint 2 órára föl. Igen. Na, ez tök jó. Hát nagyon várjuk már. További kérdésem. Most írtam, nem jut eszembe további kérdés, de majd eszembe jut, úgyhogy még Csabit még kapcsoljuk. Igen, még faggatunk. Úgyhogy akkor megint térjünk a zenére. Luca mindjárt elő is keresse a következő számot. Addig megállítom a kamerát. Most érkezett a friss hír. Kiadta a Moth nevű zenekar. The After nevű, kezdjük előről. Oké. A The After. És most jött az új friss hír. Nehogy már ezt a zenekart úgy hívják, hogy The After. Igen. Nem, úgy hívják, hogy Moth. Nem, a Moth az album címe és az utolsó számnak a címe. The After, West UK. Oké. Ez volt az emberi oldala, mi is emberek vagyunk, és ez az emberi oldala a mi kis produkciós csapatunknak. Tehát a The After nevű zenekar Walesből megjelentette a, nem tudom, azt hiszem, hát most nem mondom, hogy mely hanyadik album, lehet, hogy első, Moth címmel, ami hát azt jelenti, hogy moly. Amúgy nagyon érdekes, nagyon jó zenekar, majd olyan értelemben jó, kezdek hülyeségeket beszélni, de
ebben azért is beszélünk erről a zenekarról, amellett, hogy jó a zene, mert hogy egy albumot jelentettek meg. Ugye ez manapság már szinte ritkaság számon megy, hogy valaki ebben a modern világban, ahol mindig csak számokat jelentetnek meg zenekarok, vagy maximum LP-ket, hogy valaki tényleg veszi a fáradtságot, és nem tudom, 10 vagy 13 számos albumot megjelentett. Ez a Walesi csapat női énekessel igazi jó kis karcos, nyers death rockot játszanak, és nagyon jó női énekkel. Én előbb azt mondtam, hogy ez olyan, mint ilyen rockos Suzy. És szerintem úgy nagyjából illik is, de Lucának majd elmondja, hogy ő neki mi jutott erről eszébe, de neki is egészen jó analógiái vannak. Amit még mondani akartam ebben a zenekarral kapcsolatban, hogy az album olyan közepesen zajosan kezdődik, de a végére szerintem nagyon-nagyon szépen emelkedik az intenzitás, és az utolsó szám az ilyen igazi elborulós, hogy is mondjam, szóval ilyen elszállós cucc. Úgyhogy hajrá The After, remélem, hogy egyszer látjuk őket élőben, és errefelé most adom utcát, és akkor ő is elmondja a... Majd jó agyon dicséri, mert hogy nő énekel benne. Igen, nekem nagyon tetszett, tudni kell rólam, hogy kamaszkoromban nagyon nagy rajongója voltam az ilyen, amit úgy hívtam, hogy dühös lányos zenék. Kedvenc volt az L7, mai napig nagyon szeretem, de nagyon szerettem a Holt, és minden olyat, ahol dühös lány énekel, tehát itt még Babes in Toyland, abszolút kedvejelent, egy stílusikon volt. Bikini Kills szintén, Sonic Youth is nekem ez a kategória volt, igaz, hogy ott egy darab női tag volt, aki ritkán énekel, de nekem még az is ide esett, igen. És az, hogy most így elém került ez az album, ami az igazi régi fajta dühös lányos zene. Hát én instant meg voltam véve, nagyon szeretem a walesi akcentust, van egy ilyen jellegzetes hangképzés, amit a walesi anyanyelvű emberek csinálnak, és ez bármikor hallok walesi énekest, ez mindig kijön, ilyen nagyon furán itt képzik a hangot, pont ezt meséltem előbb itt a fiúknak, hogy ezt kihallom, és nagyon tetszett, nagyon érdekes volt. És ami még érdekes, hogy pont, hogy Motyó említett előbb, hogy az album végére jön ki a teljes intenzitás, a teljes ereje ennek a zenekarnak, hogy a legutolsó szám az album címadó dala. Ez szerintem tök ritka. Vagy az elején szokták, vagy a vége felé, ismerünk olyat, de hogy utolsó számnak hagyni az album címadó dalát, ezt gondoltam, hogy ebben van valami szándék, és tényleg így, hogy egyszerre nekiültök, és így szép sorban végighallgatjátok ezt a 9 számos volt, azt hiszem, nem vagyok benne biztos, több, akkor több. Hogyha egy fenékkel rendesen végighallgatjátok, akkor így hallani, kiérezni, hogy nagyon szépen építkezik, és egyre dühösebb. Tehát tényleg ez mostanában így social médiában így egyre divatosabb kifejezés, ez a female rage, vagy feminine rage, tehát ez az igazi női düh, és ezt érezni ezen a zenén is, hát engem ezzel kilóra meg lehet venni. És nagyon tetszett, tényleg csak dicsérni tudom. Élő dob volt, amivel én gyakran hadilábon állok, ritkán, nem azt mondom, hogy fogadom el a létjogosultságát, mert egy nagyszerű hangszer, de kevés olyan helyzet van, ahol élő dobot hallok, és nem az az első gondolat, hogy ez dobgéppel jobb lenne. Itt most ezt érzem. Marha jól mutat, tökéletesen egyben van ez a banda. Én sem tudom, hogy hanyadik lemezük, de én arra tippelnék, hogy nem az első, mert szerintem ez egy tök forrott anyag, nekem tényleg nagyon tetszett, így a lemezre teljesen így összességében én 9 pontot adok, nekem ez annyira nyert most, és a borítója is tök király. Izgalmas zene, tehát a dühös nőkkel kapcsolatban, tehát hogy nem mondom, hogy kedvelem a dühös nőket, de jól viselem őket, úgyhogy ennyit tudnék hozzátenni. A tényleg izgalmas és érdekes jó zenét hallgattunk. Ja, hát a dühös nők, igen, hát. De amúgy különben Luca nem szokott dühös lenni, legalábbis én még nem láttam. Drága, jó, lágy szíve van. Sejmes hangja. Ahogy szeretjük pont ebben a műsorban is. Úgyhogy most utána kitárgyaltuk jól a nőket, jön a következő zenekar, na például... Nem, hogy a következő zenekar, hanem a következő zenekarok, mert mesélek nektek egy kicsit arról, hogy hol jártunk az elmúlt hetekben. Kezdésnek kezdjük a kedvenc zenekarommal, mert inkább én beszéljek róla, mint a többi jelenlévő, mert az utolsó hullámról lesz szó. Igen, ismered?
Hallottál már róla? Majd bemutatlak az énekesnek, jó? Szóval, igen, ez a terv. Igen, rólad. Egy héttel a felvétel előtt, tehát múlt héten pénteken Szegeden jártunk a Live Autumn Fest nevű kétnapos, hát mondhatom így összefoglalóan, hogy sötét zenei fesztivál, mert volt igazából a Darkwave-től a Góton át, a horror punkon keresztül így a metalig minden. Az első napon voltunk csak ott igazából, utána hazajöttünk, tehát nem voltunk mind a két napon, de az első nap hát nagyon-nagyon jó volt, fellépett az utolsó hullám, ami mindig egy szuper dolog. Úgyhogy nagyon örülök, hogy egy újabb hullámkoncerten vehettem részt, mint mindig, és szintén fellépett az End, akik azért érdekes, mert én most láttam őket először úgy, hogy nem dolgoztam. Tehát és akkor így megyünk még vissza, előtte való héten pénteken én az Enddel léptem föl az Aurórában, miközben az utolsó hullám és a Crew Black Dream és az Empty Story Veszprémben. Mi volt még? Volt még egy csomó minden koncert, hol jártunk még? Igen, volt Chris Baha és Contravoid a Robotban, ott is voltunk. Volt Couch of Youth az Instantban ezzel egy időben, ott én nem voltam, de csiripelték a madaraim, akik ott voltak, hogy jó volt. Hol jártunk még a hónapban? Nagyon sok helyen jártunk igazából. Volt nekünk is bulink, volt Disorder, amit megelőzött egy nagyszerű Ion koncert, az a megtiszteltetésért, hogy én játszhattam nekik egy warm-upot, ami olyan jól sikerült, hogy kicsit tovább is játszhattam, mint terveztem, és ettől én nagyon boldog voltam. Lement az Ion koncert, ami fantasztikus volt, én ennyi embert még 101-ben koncerten nem láttam, én most láttam őket először élőben, és tényleg egy élmény. A zenekar érdekessége, hogy nincsen kiadva anyaguk, úgyhogy ha szeretnétek megfürdeni így a zenéjükben, akkor ajánlom az élő koncerteket, remélem most egy kicsit gyakrabban fognak koncertezni. November vége van, és ez volt az évi első klubkoncertjük. Úgyhogy nagyon bízom benne, hogy hamarosan viszont láthatjuk őket. És akkor utána volt egy Disorder bulink, ami szokás szerint jól sikerült, igen, mondhatjuk így. Úgyhogy igazából ez a hónap is nagyon-nagyon aktívan telt. Nekem még volt még egy Elizabetes fellépésem, de azt szerintem még az előző felvétel előtt volt. Azt hiszem. És akkor végül is, hogyha... Igen, a Fractured Youth-on voltunk az Elizabethben, én dolgoztam ugyan warm-upot és after, de a koncert ideje alatt ugye nem. Ez egy egyszemélyes magyar formáció, együttes zenekar, ha mondhatok ilyet. Nagyon-nagyon érdekes volt, egy szintetizátor, nem szintetizátor, laptop volt, mikrofon és gitár felállással játszott a Soma, és tényleg nem tudtam, hogy mire számít, csak én nem voltam ott az OGT-n, amikor a legutóbbi koncertjét adta, és borzasztó jó volt. Tehát ott álltunk ugye a legelső sorban, támasztottuk a nagy erősítőt, és hát ez marha jó. Tehát ez nagyon jó. Nekem a csúcsponta az utolsó szám volt, ami egy Molcsad Doma feldolgozás volt, teljesen magyar szöveggel. Borzasztó egyedi, engem az ilyennel meg lehet venni kilóra, és ez sikerült is. Mindemellett szintén érdemes megemlíteni, hogy egy gyöngyösi Halloween bulin keretein belül első koncertjét adta a Cold Contrast, ami egy óriási, ami szerintem minden zenekarnak óriási mérföldkő. Nem tudtam sajnos ott lenni velük egyéb kötelezettségeim miatt, de nagyon büszke vagyok rájuk, és nagyon sokat gondoltam rájuk. És ha már szóba jött a Cold Contrast, akkor egy kis önreklámba bújtatva elmondanám, hogy sajnos nem tudok ott lenni másodikán a koncerteden, ami szívembe kés, de... de aznap második, ő ott lesz. És utána gyertek át az Elizabethbe, mert föllép aznap este a Cold Contrast, a Crew Black Dream és Szerény Személyem. A koncertekről nyilván lemaradtok, de a bulira még átértek, gyertek bulizni hozzám. Amúgy közel van. Igen, szerintem is. gyertek a bedbe. Amit még érdemes megemlíteni így a hónapra, nem biztos, hogy addig kimegy a felvétel, de akkor is mondom, jövő héten kedden 28-án VMV Nation koncert lesz, ahol a Black Nail Cabaret lesz az előzenekar. Magyar zenekarokat előzenekarként látni mindig szívmelengető számomra, úgyhogy én már nagyon várom ezt a bulit. Amit még, igen, holnap lesz New Wave-szerűség, de addig ez nem fog kikerülni, és december 28-ára készülünk még nagyon, hiszen akkor tartunk így az utolsó hullám és a Disorder Productions közösen egy ilyen kis
pre-szilveszter, post-karácsony évzárót itt a 101 klubban, koncertet ad az utolsó hullám, kopra járatjuk az összes füstgépet, és utána pedig Disorder Party kifulladásig. Azt hiszem így a hónapban. Ja, és igen, és még valamit kihagytunk. December 8-a nagyon izgalmas lesz azok számára is, akik Budapesten maradnak, hiszen az S8-ban lesz egy 5 vagy 6 zenekar, nagyon sokan lesz. 6. Egy elég nagy volumenű rendezvény, amin föllép az egyik házi zenekarunk, a Crow Black Dream is, és menjetek el és nézzétek meg őket. Az utolsó hullám és szerény személyen pedig Békés Csabán lesz aznap, ahol a téli Post-Punk Fesztivált fogjuk megülni az Empty Story és a Post-Analóg Disorder társaságában. Az S8-on lesz BTK is lesz, igen. Igen, mert most ezzel akartam átvezetni. Mondtad, hogy december 8-án lesz az S8 koncert, hát ott is igen, ezzel akartam átvezetni, hogy az S8-as koncertről, hogyha már ugye addigra így a most másodikai nagy buli heve addigra már elül, mesélj nekünk egy kicsit, hogy mire számíthat a tisztelt publikum így az S8-as december 8-al kapcsolatban. Arról azért kevesebbet tudok most nektek mesélni, hiszen annyira elfoglal ez a másodikai projekt minden tekintetben, hogy az S8-as programot a Lujó... Közelben nem lehet majd hallani. Hát, csendes leszek. Amúgy is csendes vagyok mellettetek, ahogy így elnézem. Azt szokták mondani, hogy sokat beszélek, de ez itt mellettetek, ez nem működik, tehát... Szörnyűek vagyunk. Nem, azt nem mondtam. Szóval az S8-as klubban Lujó az, aki képben van, erre most nem volt energiám, de oda is készülünk újabb dalokkal a BTK-val, úgyhogy az is jó lesz. Az is izgalmas lesz. Adom tovább a mikrofon. Igen, ez a december 8-ai koncert, hát erre én is olyan készültem, mert még egy jó pár hétig úgy volt, hogy mi is, hogy 9-én lett, mármint én úgy tudtam, igen, hogy mi is föllépünk, csak kiderült, hogy pont aznap játszunk Békés Csabán, úgyhogy sajnos le kellett, hogy mondjuk, de szerencsére helyettünk a Crow Black Dream játszani fog, úgyhogy... Sajnálom azt, igen. Nem játszunk együtt, Én is. de Majd igen. legközelebb. Én is nagyon sajnálom, Csaba, de lesz még talán alkalom, erre reméljük, jó? Igen. Ja igen, és akkor december 15-én is lesz még a 101 klub másik post-punk buli, a Post-Punk Lovers, és ott is föl fog lépni előzenekar, vagy hát zenekarként a Crow Black Dream. Úgyhogy a Crow Black Dreamből nekem már nem pörög a nyelvem annyira, de szóval a Crow Black Dreamből egy szép adagot kaphattok most a következő hetekben, úgyhogy csak nem sikerül kihagyni valamelyiket. És még egy nagy volumenű bulit kihagytam a hónapban. November 4-én megtartottuk Győrben, a Betonban az első Dead Disco eseményünket, ez kollektív a szervezés, és így nyilván én is érintett voltam a dologban. 4 zenekar lépett föl, én nem voltam még ezen a helyszínen, én nem tudtam, hogy mire számítsak, és beléptünk a Crow Black Dream-mel, mert ugye velük mentem, és ahogy, tehát végigmentünk, ez egy felújított atombunker gyakorlatilag, úgy kell elképzelni ezt a helyet. Nem véletlenül mondják, hogy az underground alapja, mert tényleg azt érzed, hogy ez a hely ez megingathatatlan. Tehát ez lent van a földben, nincs térerő, nem hívott fel anyádat, hogy jöjjön, érted? Nagyon jó. Bementünk a helyre, tekerektünk, jó, itt volt a WC, jó, itt van a backstage, és akkor ott lesz a koncertterem, és belépünk, és azt a kurva. De hogy így mind a 4-en, ahogy így mentünk, bemegy az és azt a kurva, tehát teljesen le voltunk taglózva. Nagyon-nagyon nagy élmény volt ezen a helyen játszani. Én 2 szerepben is játszottam aznap, egyrészt a Crow Black Dream vokálosaként, ami szerepet meg fogok tartani a jövőbe is, úgyhogy vigyázzatok. Másrészt pedig az Afteron 2 másik kollektívás társammal együtt DJ-ztünk így felváltva, így after party keretében. Óriási volt, nagyon várom már a következőt, ami egyébként április 13 lesz. És remélem, hogy akkor még többen. Most is rengetegen voltak, de remélem, hogy akkor még többen lesztek. Nagyon szeretném, hogy amellett, hogy mindig elmondjuk, hogy Békés Csaba, Magyarország post-punk fővárosa, nagyon szeretném, hogyha további nem Budapest városok, nem szeretek vidékizni egyébként, nem Budapest városok, például Győr is följönne így a szintéren, mert nagyon, nagyon nívós eseményekre van lehetőség ezen a helyen, úgyhogy gyertek
Szóval a következő szám eddig mindig ismeretlen, vagy szinte ismeretlen zenekarok számait szoktuk bemutatni, de most egy igazán híres zenekarról fogunk beszélni, mégpedig a Duran Duranról. Gondolom nem kell senkinek se bemutatni, és idén össze, körülbelül 3 hete kihoztak egy albumot, ami feldolgozásokat tartalmaz csak, és nagyon érdekes számokat dolgoztak föl, többek között egy Siouxsie and the Banshees számot, és ez mindig nagyon érdekes, vagy nagyon izgalmas tud lenni, ugyanis ugye a Siouxsie and the Bansheesben egy nő énekel, és ugye a Duran Duranban meg egy férfi, és már ez egy nagyon izgalmassá tud válni, hogy na hogy fog egy olyan szám szólni, amit igazából egy női hanggal ismerünk, egy férfi hanggal. És meg kell, hogy mondjam, hogy azért a Duran Duran nagyon-nagyon jól elkapta ezt a számot, tényleg olyan jó, sötét, kemény, feszes hangulata van, hogy amikor meghallgattam az elején, ahogy elkezd építkezni és bejönnek a ismert témák, csak nyilván picit máshogy játszva, hát engem kirázott a hideg, nagyon tetszett. És a többi szám is jó amúgy az albumon, Specials-től dolgoztak föl számot, a Ghost Town-t, ami kicsit érdekes, mert ugye az egy ska, és azért érdekes, hogy a Duran Duran értelmezi a skát. Ha most több nem jut eszembe, nézzétek meg az albumot, szóval igazából tényleg egy nagyon jó utazás. Annyira jó ez a dal, hogy gyakorlatilag minden feldolgozás jól tud állni neki. Tehát, hogy kimondottan izgalmas az eredeti is, és szerintem amely feldolgozást én hallottam, az mindegyik izgalmas volt, és hát ez is egy különleges interpretáció, és nekem például nagyon tetszik, úgyhogy ennyit tudok ehhez így kicsit hozzátenni, de adom tovább a mikrofon. Nem az, hogy örülsz, hogy nem azt az éneket? Nézd, én úgy vagyok vele, hogy azok a dalok a Siouxsie-tól, amik kritikailag izgalmasak, ezek az első 5 lemezen vannak ilyen számok, vagy mondjuk a koncertalbum, abban végig élvezhető, az ő elég karakteres és érdekes hangja. Nyilván a későbbi lemezeken vannak olyan dalok, ahol kevesebb a zenei izgalom, ott például számomra egy kicsit zavaróbb az ő hangja. Én ezt valahogy így tudnám ezt így megfogalmazni, úgyhogy adom is tovább a mikrofont. Én nagyon örültem ennek a számnak. Egyébként nem mondtuk a címét, a Spellboundról van szó, de azt gondolom most halljátok jelenleg. Igen, most tényleg a Spellboundról van szó. Végre tényleg a Spellboundról beszélhetünk. Már egy korábbi epizódban elmondtuk, hogy mennyire jó szám a Spellbound, és mennyire szeretjük, és tényleg nincsen gótbuli a Spellbound nélkül. Megőrülős, pörgős, táncolós. Én nagyon szeretem az eredeti verziót is, annak ellenére, hogy nekem a Siouxsie and the Banshees az a zenekar, amiből 3 számnál többet nem tudok 1 órán belül meghallgatni. Telítődöm Siouxsie-nak a hangjától, amit nagyon szeretek, de telítődöm tőle, és minden feldolgozásnak nagyon örülök. Ez most sem volt másképp. Egyébként a kortársai közül a Duran Duran az abszolút kedvencem, kiskorom óta. Azért szeretem nagyon a zenéjüket, mert akármennyire kis pörgős, pattogós, kis szintipoppos, kis funk is, elképesztően sötét zenét játszanak, ha megnézitek. Ez a sinister kategória. Ott van tőlük a kedvenc számom, a Chauffeur. Van annál gonoszabb, sötétebb zene valaha? Szerintem nincsen. Az a szám, ez az tényleg gonosz. Én megőrülök emiatt a Duran Duranért, és kiskoromban is ezért szerettem őket, hogy olyan nagyon vidám, nagyon kis pörgős kis felszín alatt, ezek ilyen félelmetes zenék, nekem mindig olyan volt számomra, és azonnal rászívtam magam, mikor ilyen, nem is tudom, 11-12 évesen, még lehet annyi sem volt, amikor először Duran Durant hallottam. Na és most, hogy ez a kettő így összejött, hát én terített asztal. Nagyon kíváncsi voltam rá, és borzasztó jól működik. Tehát minden benne van, ami miatt a Spellboundot szeretni lehet, és minden hiányzik belőle, ami miatt, ha valaki azt mondja, hogy annyira nem szereti a Siouxsie and the Banshees-t, akkor tudom, hogy mire gondol. Nagyon jól áll ennek a számnak a férfinek, hozzá kell tenni, hogy itt azért egy magasabb férfi hangról van szó, tehát nem egy Andrew Eldritch-es dörmögést kell elképzelni, hanem tényleg egy magas férfi hangról van szó. Nagyon jól működik ez a szám, letisztult, hibátlan, mégis van lelke, úgy sötét és úgy gonosz, hogy egy Duran Duran számnak annak kell lennie. Nekem nagyon tetszett, számomra ez egy 10-es.
hogyha pontozunk ilyeneket. Hát a 10 pontot én is simán megadom neki, mert nekem is nagyon tetszett, viszont a Suzy-ra visszatérve épp azt akartam még mesélni, hogy nekem 2 dolog tetszik mostanság a Suzy-ban, most állítólag ez ugye visszatért, és idén-nyáron több koncertje is volt, kapott hideget, meleget, inkább hideget, de mert hogy ugye már nem a legfiatalabb, és ugye mélyebb lett a hangja, egy csomó dolgot már nem úgy ad elő, ahogy régebben előadott, de viszont nekem pont tetszik az, hogy most mélyebb lett a hangja. Majdnem azt mondom, hogy nekem ez tetszik. Tehát nyilván, ahol hamis, vagy esetleg tényleg nem jó, az nyilván nekem se tetszik, de az, hogy mélyebb lett, az jó. Meg amúgy különben Suzy-nak volt talán egy olyan, nem akarok időt mondani, de az elmúlt 20 évben volt egy szólólemeze, és az szerintem egészen erős. Úgyhogy hát körülbelül ennyit most erről a számról, úgyhogy Duran Duran Spellbound. És megint, hát elértünk gyakorlatilag a műsor végébe. Nem tudok magyarul egyáltalán? Nem. Jó, én sokat éltem külföldön. Úgyhogy, tehát elértünk a műsor végére, de azért még, igen, ne kapcsoljátok ki, mert most jönnek a legizgalmasabb kérdések Csavához. Mégpedig, mesélj Csaba, hogy ez ugye, tehát mi téged leginkább az Apple Systemből ismerünk. Én tudom, hogy volt a Mask, viszont én nem ismertem soha a BTK-t. Mesélj egy kicsit erről a másik 2 zenekarról. Jó. A BTK ez egy 82-ben alakult, ilyen punk new wave zenekar, aminek a hangzása akkor eléggé korszerűnek mondható volt. A 82-ben ez teljesen egyedi volt. Ez a fajta kis kázióval kiegészített és ilyen kicsit dallamosabb gitárokkal, de egy punk zene. Nekem nagyon tetszett még mielőtt egy rövid ideig akkor a tagja lettem, de aztán a katonaság miatt sajnos kiszorultam ebből a lehetőségből, és csak jóval később, amikor összeállt a zenekar, akkor pár évvel ezelőtt, akkor kerültem újra vissza, és rögtön fel is rögzítettük az akkori zenéket stúdióban most, ugye pár éve, és ez szerintem egy nagyon izgalmas album, mindenkinek azért ajánlom, hogy meghallgassa, hogy körülbelül így lehet elképzelni azt, hogy akkor ez a zene Nyugat-Európában egy stúdióban hogy szólt volna, mert Magyarországon nem így szólt volna, mint ahogy most szól. Próbáltunk annyira retro módon hozzáállni az anyaghoz, hogy azt a hangulatot adjuk most ennek a lemeznek, a hallgatónak, hogy azt érezze, ami a 82-ben lehetett volna érezni, vagy lehetett érezni egy koncerten. Úgyhogy ilyen értelemben ez egy izgalmas felfogása volt a stúdió munkáknak. A BTK-ról mondjuk körülbelül ezt lehet mondani. A Mask az FO utáni korszak volt, ez a 90-es évek első fele. Az FO-nál egy kicsit kevésbé dallamos és slágeres zene volt, inkább a ritmikákra próbálta a hangsúlyt rakni a zenekar, meg ilyen gitáros szólókra, és kevésbé az énekelhetőségre. Emiatt ugye kisebb is volt a sikere, többek között emiatt is, kisebb is volt a sikere, mint az FO Systemnek, és ebben az a különleges, hogy ez a zenekar 96 eleje óta egyáltalán nem létezett. Ez most 2 hónapja, 3 hónapja kezdtük összerakni, és hangról hangra a stúdióanyagot megtanulni újra, hogy mit is játszottunk pontosan. Ezt annyiban könnyebb most nekünk, hogy ezt az albumot, a második albumot, amiről a számok nagy része hallható ezt a koncerten, ezt pár éve a Grund Records kiadta bakeliten is és CD-n is, úgyhogy végülis minden zenekar, aki most fellép, és az a 3 zenekar, ami fellép, mindegyik mind vinillemezen, mind CD-n albumokat jelentetett meg, úgyhogy ezek a zenék eljutottak már ahhoz a korosztályhoz, aki ismerte korábban őket, viszont
még szerintem nem jutott el ahhoz a korosztályhoz, akik most hallgatnak ilyen sötétebb zenéket, tehát egy részben sötétebb zenéket. Ez azért ugye határesete ez annak a fajta sötét zenének, ez inkább ilyen dark rock és dark wave fajta zene, stílusú zene. Úgyhogy teljesen belefér ebben a stílusban, de nyilván ez is egy ilyen kiágazása ennek a nagy stílusból valahol. Mindenki beleveszi a saját Igen. Ettől talán érdekes is, hogy nem annyira egyveretű, mint mondjuk időnként egy ilyen zenekar halmaz. Hát amiket így nagyon erősen kritizáltatok. Igen, ebben van egy kis másság. Igen. Ami nem biztos, hogy hallgathatóbb emiatt, viszont talán egyedibbnek lehet mondani. Igen. Na, visszaadom a mikrofont. Ha más szóba jött a maszk, nekem van két nagyon kedves barátom, akik borzasztóan nagy FO System rajongók, és megkérték, hogy hadd maradjanak az anonimitás burkában, viszont mondtam nekik, hogy te leszel ma a vendégünk, és mondtam, hogy egy kérdést feltehetnek, amit én tolmácsolok neked. És azt kérdezték, ez a két kedves barátom, hogy így, hogy most ugye a maszk gyakorlatilag, mint mondtad, hogy 96 óta nem volt új anyag, meg nem léteztetek semmilyen formában, és most egy estére igen, hogy számíthatnak-e rá, hogy lesz a jövőben folytatása a maszknak? Akár nem feltétlenül új anyagok megjelent, de hogy még koncertre, vagy bármire lehet-e még számítani a jövőben? Ha ez nem túl nagy spoiler, ha igen, akkor adj valami kitérő válasz. Nem, az a helyzet, hogy a tervek szerint nem lesz. Azt gondoltuk, hogy ezt a rövid műsort, egy 30 néhány perces műsort, ezt most erre az alkalomra rakjuk össze. Ez ugyan lehet, hogy valakinek a zenekarból akár azt mondhatja, hogy úristen, ezt az energiabefektetést is egy koncertre, hogy ez ekkora energiapazarlás. Mert majd jól is fog sikerülni. Sajnos biztos, hogy Tehát, hogy azt mondanám, hogy ugye soha nem lehet kizárni, tehát azt nem mondanám, hogy ez kizár dolog, hogy lenne még koncert, de hogy nem tervezünk ilyet, az biztos. És ahhoz, hogy legyen egy koncert, ahhoz meg kellene még egyszer ennyi számot össze kellene rakni, ugyanennyi energiával, és az már biztos, hogy beleférne az akarásba és az időbe. Úgyhogy én azt gondolom, hogy aki maszkot akar hallgatni, azt most használja ki ezt az egy alkalmat. tolmácsolom. Igen. Visszaadom kinek. Amúgy még engem az érdekelne, hogy a Maszk többi tagjai, ők amúgy aktívak voltak utána a zenélésileg? Vagy hogy mi volt? Nehéz volt összekaparni a zenekart? Hogy... Hát a Lakatos Gyuri a szintisünk, ő ugye korábban az FO-val is dolgozott a stúdióban, meg a turnén, meg a budapesti koncerteken a 90-es évek legelején, 80-es évek legvégén. De ő a Maszk óta egyáltalán nem zenélte semmit, és ugye neki ez egy nagyon komoly munka volt, hogy ezeket a számokat újra megtanulja, egyszerűen újra elkezdjen billentyűs hangszereken játszani. Ez nagyon kemény munkát rakott bele. A dobosunk aktívan dobolt, most ugye az FO Systemben is, ő a dobos most már legalább 2 éve, vagy több is, azt nem tudom most fejből. Tehát, hogy ő elég aktív, és benne van ebbe a közegbe is, de korábban is aktívan dobolt. És a Gabriel Ricci ő nagyon sok produkcióban dobolt, sok éven keresztül, úgyhogy hogy azt mondhatnám, hogy ők végig zenélték ezt az előző 10-20-30 évet. Hát elértünk a műsor végéig. Tehát elértünk a műsor végéhez, és mivel már elmondtuk, hogy milyen koncertek lesznek és milyen bulik, igazából kevés dolgot tudunk még hozzáfűzni. Minden esetre ugye december 2-án mindenképpen én ott leszek a FO System BTK Maszk koncert 3-ason a hajóban. Mindenképpen érdemes még azoknak is, akik nem ismerik annyira ezeket a zenekarokat,
Főleg azért, mert ugye az FO System, mint hát most tényleg azt lehet mondani, hogy egy mérföldköve volt. Igen, alapvetés, tehát ez volt Magyarországon ennek a zenei irányzatnak, és hát majdnem, hogy azt mondhatnám, hogy igazából szerintem ezt nem kell senkinek a hallgatóink közül bemutatni, de aki nem ismeri, annak mindenképpen nagyon ajánljuk. És hát a koncert meg az általában mindig jó szokott lenni, úgyhogy gyertek, jártok koncertre, tudom, ezt mondtam 100-szor, hogy a halálok legtöbbször otthon történnek. Úgyhogy ne felejtsétek el, mindig kevesebbet vagytok otthon, annál tovább éltek. Na, adok még egy mikrofont Lucának is. Hát igen, elérkeztünk így a műsor végéhez. Köszönjük szépen, hogy most is velünk tartottatok. Remélem, hogy tudtunk mutatni új számokat, amiket érdemes meghallgatni, vagy inkább érdemes elkerülni. Nyilván az utóbbi nem cél. Nagyon szépen köszönjük Csabának, hogy itt volt ma velünk, és olyan dolgokat mesélt el, amiket magunktól nem tudtunk, és kicsit benézhettünk így a kulisszák mögé. Mindenkit bátorítanék, hogy december 2-án menjen el az A38 hajóra, aki pedig nem tud, az mindenképpen jöjjön az Elizabethbe. Bocsánat. Szóval köszönjük, hogy velünk tartottatok. A szokásosat mindig elmondjuk, hogy like, share, follow, subscribe, és hát találkozunk egy hónap múlva, meg még előtte bulikban elég sokszor. Én meg köszönöm a meghívást, és hát aki jön, azzal találkozom 2-án a hajón. Sziasztok! Sziasztok! Szia Csaba, sziasztok!